az építészet szerintem emberi térigény kielégítése, legáltalánosabban fogalmazva őskortól napjainkig. És hát ebben nagyon sok minden benne van ebben a mondatban. Kultúránk meghatározó része, hordozója, befogadója, egy adott népidentitását is tükröző tárgyi emlékek sorozata. Körülvesz minket az épített világ, és közvetítő eszközök nélkül kikerülhetetlenül hat ránk, tulajdonképpen a legerősebb média. És ezért az épített világ minősége az abszolút közügy. Mindenkire más, hogy hathat egy-egy épület. Mondjuk én a magam részéről sokszor átéltem kortárs épületekkel kapcsolatban katartikus élményeket. Először a mesteriskolával, amikor kim voltunk Finnországban, a záró úton, ez a harmadik ciklus volt, és hát ez a fantasztikus tájjal szervesült kortárs finn építészet, ez teljesen elbűvölt. Ezek olyan finom épületek, amikről le van hántolva minden fölösleges, és tényleg csak az van már ott, aminek ott kell lenni. A hely tartalmaz minden olyan kötöttséget, amely az építészeti koncepciót befolyásolja. Minden olyan helyi adottság, műemlék, környezet, fák, növényzet, történelem, ezek azok, amelyek révén megszületik egy építészeti koncepció. A hely nélküli divatépítészet, amelyekkel mostanában teli vannak a folyóiratok, ott tulajdonképpen az egész világ a hely, nem kötődik az adott helyhez, teljesen közömbösen viselkedik vele. Ezeket a fajta épületeket inkább figyelemfelkeltő objektumoknak tartom. Péter Cumtor azt írja ezekről, hogy ezek szüntelenül locsognak hozzá minden részletéből, és már az első pillanatban teljesen érdektelenek számára, pedig az építészetnek az embert fel kell emelnie, hogy átélhesse és lakhassa, és nem pedig lyukat beszélni a hasába. Természetesen a hely legfontosabb kötöttségei, amikor egy műemlékről van szó. Ilyenkor a műemlékről minden tudnivalót magunkba kell szívni, hogy alkotóképzeletünk megfelelő töltettel működjön, és ehhez a legjobb módszer, hogyha nem csak a levéltári és különböző tudományos anyagokat ismerjük meg, de magunk mérjük fel az épületet, mert ilyenkor az összes legapróbb részletig és történeti fázisig tisztába tudunk kerülni az épületünkkel. Ezt mindenkinek csak javasolni tudom, hogy történeti épülettel való foglalkozás esetén ne hagyja másra a felmérést. Szabó Ervin könyvtár az egy különleges eset, mert 1931-ben lett belőle könyvtár, akkor vásárolta meg a főváros, és attól kezdve minden különösebb átalakítás nélkül működött egészen majdnem az ezredfordulóig, amikor mi 1997-től elkezdtünk vele foglalkozni, sőt már korábban is. Mi mértük föl, több ezer fotót készítve és a legapróbb részletekig megismerve a házat, és közben a könyvtár szakmai vezetésével beszélgetve arról, hogy milyennek kéne lenni egy mát és a belátható jövőt kiszolgáló könyvtárnak. A könyvtároknak az a csodálatos tulajdonsága van, hogy érdek nélkül szolgáltatnak megbízható információt. Ezért népszerűek, különösen ma az internet világában, ahol nem tudjuk, hogy honnan származik az információ. És hogyha egy könyvtári szolgáltatás emellett minőségi is, és mindezt egy olyan térrendszer tudja befogadni, amelyik azon túl, hogy ezeknek helyet biztosít, azon túl egy vonzó, csábító, részvételre csábító közösségi tér is, akkor ez a két láb az, amitől egy könyvtár jó tud lenni. Tulajdonképpen erre annak idején, amikor ezt terveztük, eléggé ráéreztünk, és az a három épület, amiből összeraktuk
ezt a könyvtárat az eredeti Wenckheim palotából, egy neoreneszánsz lakóházból és egy Baross utcai új 8 szintes épületszárnyból, és ezzel ez ilyen stílusok és korok találkozó helye is lett. Itt nagy hangsúlyt fektettünk arra, hogy a könyv itt már nem a könyvtemploma, hanem egy igazi, hamisítatlan közösségi tér, ahol az ember egy közösségi lény, szeret a másikkal beszélgetni, kicserélni a gondolatait, vagy akár egymásnak órákat adni, és egy mai könyvtárnak mindenre helyet kell tudni biztosítani. Már az első pillanattól hatalmas érdeklődés kísérte mi Hevkon Mihály belsőptész barátommal és Jakab Csabával, aki szintén belsőptészként vett részt a munkában, már a tervezés és kivitelezés folyamatáról is folyamatosan tájékoztattuk az olvasókat, akik nem szélettek szét, mert egy olyan munkát kellett csinálnunk, amely folyamatos nyitvatartást tesz lehetővé a könyvtár számára az építkezés alatt is. És ezáltal a könyvtáros is, meg az olvasó is érdeklődéssel követte végig az eseményeket. Makettot készítettünk, tájékoztató tablókat készítettünk, és hát a megnyitás első napjától hatalmas volt az érdeklődés. Napi 4-5 ezer látogatója van a Szabó Ervin Könyvtár központi könyvtárának, ami hát évente 1 millió látogatót jelent, és az eltelt időben hát most már kb. 18 milliót, ami egészen elképesztő a kulturális szegmensben. És hát kaptunk erre Európa Nostra, meg többféle építészeti díjat, de tulajdonképpen ez a legjobb érzés, hogy ennyire szeretik az emberek, és ennyire használják. Helyből kell kiindulnom mindenképpen, és kerülni mindenféle múló divatot, megpróbálni úgy viselkedni, mintha valami mindig ott lett volna. Hogyha egy ilyen műemlék vagy történeti épülethez hozzányúlok, akkor természetesen nem a stílushoz próbálok igazodni, hanem térileg, gondolatilag próbálok hozzá igazodni. De ez nem jelent egy feltétlen kötelező viselkedésmódot minden részletre vonatkozóan. Adott esetben az elvek átléphetők, hogyha az a részlet úgy kívánja, és néha nevetségesek az elveknek az egy-egyben való megépítései. A Szabó Ervin könyvtárnál is voltak ilyen problémáim, hogy például ezt az átriumot, amely egy egykori kocsiszín és egy istálló udvar volt, tömör, egyik oldalon tömör fallal, hogy ezt hogyan nyithatom egybe az új épülettel és a neoreneszánsz palotával, és itt például nem tartottam volna jó megoldásnak, hogyha az átrium stílus egységét megbontom. Tehát a megnyitást úgy készítettem el, elgondoltam, hogy vajon Meinig Artúr, az eredeti tervező, ha egy ilyen feladatot kap, hogy oldaná meg, és megpróbáltam úgy megcsinálni. De természetesen az új rész az egy abszolút kortárs épületrész. Ez volt egy olyan feladat, amellyel összetettségében talán soha nem találkoztam, különösen az eltérő történeti korok találkozása miatt volt nagyon izgalmas. A kötöttségek, amik a intuíció forrását jelentik minden feladatnál, azok nélkül nagyon nehéz tervezni. Tehát egy olyan feladat, ahol nagyon kevés a kötöttség, vagy nincs is, az a legnehezebb, mert az építésznek kell kiagyalnia ilyen kötöttségeket. Hogy az építészet miért ennyire kényes kérdés? Ugye nem szuverén művészet, ezt le kell szögeznünk, hiszen a terv az a kotta, aminek alapján más rengeteg pénzét elköltik. Tehát óriási az építész etikai és anyagi felelőssége is. És ez azt jelenti, hogy minden összetett építészeti probléma az olyan sok ismeretlenes és olyan túlhatározott, hogy csak intuícióval oldható meg. És ezért az építészeti megoldások száma végtelen egy adott problémára. Ezt jól mutatják a tervpályázatok, hiszen ugyanarra a kiírásra, ugyanarra a helyszínre, ahány tervbe érkezik, annyiféle. Éppen azért, mert végtelen számú megoldása van egy-egy összetett építészeti problémának, ugyanabból a pénzből, ugyanarra a feladatra, ugyanarra a helyszínre nagyon jó épületet és alig használhatót is lehet tervezni. És hogyha a megbízó nincs tisztában a felelősségével, akkor belefuthat egy ilyen utcába.
igyekszem etikusan eljárni. Tehát a megbízó pénzét az általam készített tervből a lehető leggondosabban kezelni, abból a legtöbbet kihozni. Ez a Szabó Ervin könyvtárnál azt is jelentett, hogy mivel a könyvtár volt a saját beruházásának a felelős lebonyolítója, pénzügyileg is, meg versenyeztetésekben is, minket szakértőként használt végig a versenyeztetések során, nem csak tervezőként. És ez egy olyan bizalmi együttműködést teremtett, amely sok más munkát is eredményezett később, más könyvtár tervezéseket. Én úgy gondolom, hogy a bizalmi együttdolgozás elérése az egy nagyon fontos dolog, anélkül nagyon nehéz jó épületet létrehozni. Egészen addig kell folytatni a tervezést, amíg mi magunk legbelsőbb énünkben úgy nem érezzük, hogy na ez az, szóval itt megtaláltuk. Nem szabad feladni idő előtt.